Sziasztok! Mai videómban bemutatok egy féktárcsa leszedést robogóról. Most azért kell leszedni, mert hogy a féktárcsa miatt nem jön le a féktuskó. Na most, mivel már belekezdtem ebben a leszerelésbe, hogy könnyebben ne tartson sokáig a videó, az első 2 csavart már kiszedtem, innen meg innen, és így már csak a harmadik maradt hátra a videóhoz. Azt fogom majd megmutatni, hogy fogom leszedni. A szerszám ez lesz, egy ilyen melegítő, ebben kell megmelegíteni a féktárcsát, a csavarokat, a csavart, aztán gondolom akkor könnyebben le fog jönni, mert hogy egyszerűen meg nem mozdul semmilyen csavarhúzó lazítással, úgyhogy így lesz megoldva ez a dolog. Jó, bekapcsolva. Hoppá. Egy kicsit hideg. Nem tudom, hogy működni fog-e. Na, igen, nagyon hideg van. Szóval melegítem a csavart, vagyis próbálom ebben a nagy hidegben. Reméljük, hogy hamar végzek. Melegítgetjük még mindig. Reméljük, hogy ma meglazul a csavar. Itt vagyok. Tovább melegítjük. Nem akar lazulni. Sajnos így nem tudjuk máshogy levenni ezt a féktuskót, úgyhogy nem szedjük le a féktárcsát, remélem ez a dolog nem új ismerős mindenki számára. Most. Megmutatom, mit alkottam. Szóval, a csavar, látható, meglazult, nagy sokára, ebben tudom fogni, meg a kamerát is, hogy fogjam, és a telefon, mérjük, inkább, látható, hogy meglazult. Meleg. Ezekkel támasztottam ki a kereket, ne forogjon körbe. Hát nem lóg hozzá, megőzöl, meg valami kihűl. Sikerült levenni a féktárcsát. Amúgy egy nagyon jó állapotú kerék, érdemes volt el foglalkozni. Úgyhogy szóval kész.